gyakorlatilag egy ilyen lavinaként egyre nagyobbra nő ez a labda, és most itt ülünk a város közepén, és tulajdonképpen a világutó sportjának összes szériáját láthatjuk itt elhaladni, és a hétvégén egy újabb VTT és az egyik főszereplő miért. Így van, hogyha... Nagyon nehéz. Néha szemben bevállaltuk azt, amit megrendezni. Nem gondoltuk, hogy akkor a siker lesz, majd Bátorságra van. Nem hagytad a Norbit pörgetni, terhetek! Reméljük! Nem ez lesz a sorrend! Norbit engedi! Engedett! Igen, megdöbbentett, hogy ilyen kicsi látni a világban, tehát az EVT-t Norbi elbaszta!